Tehát akkor ezt a nótát nagyon-nagyon sok szeretettel küldeném a Királyatisnak és a barátainak, a kis családnak, a Bandikának, a Lacának, a Daninak, a Csabinak, a Petronnak, a Petinek és a Bakónak, illetve mindenkinek, aki szereti ezt a nótát Jakab-szállásra. Nagyon sok boldog születésnapot, testvérem, az Isten éltessen még 1000 évig! Ha én egyszer milliómos lehetnék, annyi minden jót megtehetnék, vagy megtehetnék bármit. De milyen lehet, ha a pénz nem számít, és akkor beülnék egy full extrás Mercibe, mert aranyakkal sok pénzzel a zsebembe. Jaj, elmennék egy mindent menő bárba, hogy én legyek arany az éjszakában. Boldog szülinapot, Ati! Hát akkor fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. Hát akkor fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. Boldog szülinapot, testvérem! Ha én egyszer milliómos lehetnék, annyi minden jót megvehetnék. Jaj, megtehetnék bármit. De milyen lehet, ha a pénz nem számít, és akkor beülnék egy full extrás Mercibe. Jaj, aranyakkal sok pénzzel a zsebembe, és elmennék egy mindent menő bárba, hogy én legyek arany az éjszakában. És akkor az Ati mondja: hát de fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. És akkor fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. Nagyon sok boldog szülinapot, Atikám! És akkor ha én egyszer milliómos lehetnék, annyi minden jót megtehetnék. Jaj, megtehetnék bármit. De milyen lehet, ha a pénz nem számít, és akkor beülnék egy full extrás Mercibe. Jaj, aranyakkal sok pénzzel a zsebembe. Jaj, elmennék egy mindent menő bárba, hogy én legyek arany az éjszakában. És akkor az Ati mondja: hát de fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. És akkor fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. Most akkor állj, jaj, yalobalom te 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 te, istakurai le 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 ritalai, yalobalom te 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 ritarisalam, jaj le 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 le, yalobalom malom madalom. Boldog szülinapot, testvér! És akkor fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. És akkor fiúk, lányok, táncoljatok velem, mert ma este mindenki az én vendégem. Viszki bombát a testvéreimnek, a zenésznek 100 000. Tehát akkor ezt a nótát nagyon-nagyon